Hellóztok, én nem Hatmark vagyok, és itt van velem, nem tudom ki, szerintem a haverom. És itt van velem a haverom 61. Hello! Hát itt van velem, igen. Üdv a Jumo. Üdv a Gyunkon! Gyunkon, hát szerintem azt elírták. Nem mindegy. Mielőtt elkezdem, blabla, nem mindegy, hogy ezt nem akarok olvasni. Én meg elindultam már. És most jumpolni fogunk. Ez elég könnyű. Hát így van. Aha. Na mondja, ez elég könnyű, azt leesik. Hát de jó van, hogy nem tudjam. Hát igen. Én már ezt végig parkouroztam. Vagyis nem parkouroztam végig, csak idáig a letette így és leestem. Na, így. Na, azt hiszem ez aztán a parkour. Már. Hát ez nagyon durva. Bejutsz a kéken. Ez nagyon durva. Atya úristen! Az leestem. Jó, igen, nem fogunk szethomolgatni, mert csalás lenne eléggé tényleg, de... Én végigmutattam. Az ne! Essen le! Essen le! Essen le 61, na mindegy. Szóval, és leestem. Na jó van. Ezt már nem bírom. Gyung. Játék, kitalálom. Ne! Kitaláltam. Légy szívessen le 61 is. Na már unom, hogy élesek le. És leestél? Nem. Ez az essen le. Na mindegy. Ha kérdeznétek, hogy miért miért ellenkezek vele, hát... Miért nem? Ha én leesek, ő is essen már, nem? Így az igazságos végül is. Tanuljatok igazságot. Wow. És leestél? Nem. Ne! Essen már le. Oké. Legalább a vízbe. És én a vízbe lehettem. Hol vagy arról? Ja, ott van még ott, hogy rá. Ez elég, az nagyon könnyű van. Nézzük meg. Csak itt, Szóval ez elég ízé fura. Ez eléggé könnyű ez a izé. Ezen nem tudtál felmenni? Amelyiken én vagyok. aha. És nem a vízbe estél? De, Az jó. ő pont a legszélén voltam már. Istenem, itt halok bele. Én is ott belehaltam szinte már. Úgy éreztem magam, tehát... Na jó, ne ellenkezzem már parkourmesterrel, az velem. Parkourban. Hát az jó. Próbálj legyőzni parkourban. Hát nézd azért. Ne! Ez jó volt. Belehaltam. Na hát igen, megpróbáljuk végigvinni a parkourunkat. Ádám, te is meghaltál? Nem. Én még nem voltam meg, én még élek. Már odáig feljutottál? Aha, most a lépcsőn. Wow. És leestem! Hát az nem az én bajom. Meg is haltam. Hát, én is. Szuper. What? Nem lehet, én próbáltam már. Most jöttem. De nem lehet, nincs jogod ehhez, nekem sem volt. Na igen, végre már itt vagyok ebben a dzsungelben, ami eléggé könnyű, rohályesen könnyű. Milyen dzsungelben? Ebben. Ja, azt nekem. Mi a neve? Szeretem. Ja, megvan, Obsidian dzsungel. Az a neve. Hát miért nem az? Te ma
odáig feljutottál. Te hogy tudtál oda? Ugye? Köszöntek? Hát nem csalunk, szóval sajnos nem. Hát, igen. Mondjuk, hogy jó. Asszó, ez nagyon Én is durva. megcsodálhatnám, hogyha ott lennék. Na jó. Szerintem ez az első része ennyi lenne. Majd a második részben jelentkezem. Szóval, sziasztok!